Hát, sziasztok! Üdvözlök mindenkit! Nem szoktam videókat forgatni, én is autista vagyok, mint az a két gyerekem, aki kiszorult a Wesley-ből, mivel kormányunk és pártunk és Sára Botont úgy döntött, hogy visszavonja a Wesleynek az engedélyét. Vasárnap este 10 óra van. Más se csinálok, csak ide-oda futkosok a két gyerek között, és próbálom őket megnyugtatni, hogy egyszerűen nem lehet ezt kibírni idegekkel. Hogy minden rendben lesz, hogy jó lesz nekik az új iskola, amit itt hirtelen találtam. Igaz, hogy eddig 10 körüli létszámmal jártak a gyerekek, 10 fő, Zsigiék 7 fő, Zsófiék talán 13-an voltak. Most bekerülnek egy 25 körüli osztályközösségbe, ahol nagyon-nagyon sok papíros gyerek van. Sok az eseni, sok a BTM-en. Egyszerűen nem tudom felfogni, hogy miért kellett ezt a politikai játszmát idáig elvinni. Mi most már közel 2 éve más se csináltunk, csak azon dolgoztunk, hogy megmentsük valahogy az iskolát. Tevőlegesen a szülők járkáltak, ahova lehetett pénzt kunyerálni az önkormányzathoz, a cégekhez, magánszemélyek, egy írónő, ő is kiposztolt ezt az egész sztorit, és annyit dolgoztunk, hogy megmaradjon az iskola, hogy tartottuk a tanárokba és a gyerekekbe a lelket, hogy csak kifizeti már végre az állam azt a hátralékot, ami miatt ekkora gondban van a Wesley. És gondoljatok bele, itt vagyunk, vasárnap este 10 óra elmúlt, és próbálom magamat és a két gyerekemet is megnyugtatni, hogy minden rendben lesz. De sajnos nem lesz rendben. Ebben az országban semmi sincsen rendben. Egyszerűen az, hogy több száz gyerek Budapest és a Szegedi Intézmény és komplett családjaik egyik napról a másikra kiszorulnak az oktatásból, mert nagyon sok gyerek nem fog tudni járni iskolába. Már nem tanköteles, csak probléma van vele. Nincsenek a tanárok erre felkészítve, nincsenek erre a tanárok kiképezve. A többi gyerek sincs erre kiképezve. Tehát egyszerűen nem tudom felfogni, hogy ezt miért így kellett. Iványi Gábor és a Metegyház évtizedek óta a hátrányos helyzetű gyerekekért, a hajléktalanokért áll ki, és egyszerűen felháborító, hogy nincs, aki azt mondja ennek a kormánynak, hogy eddig és ne tovább. És én senkit nem akarok bántani, de az, hogy
a határon túli magyaroknak kifizetik az iskola kezdésre a 100 000 forintot, olyanoknak a gyerekeinek, akik ide adót nem fizetnek, pusztán azért, hogy szavazati jogot vásároljanak maguknak. Abból a sok pénzből, amit kiöntünk az utcára, illetve a határon túlra. Megmenthetőek lettek volna ezek az iskolák, meg az iskolásaink. És nekem vasárnap este 10 órakor nem azzal kellene foglalkozni, hogy próbálom a gyerekeimet elaltatni, és valahogy túlélni az elkövetkezendő évet. Úgyhogy a Zsófi 8. osztályos. Zsigi most megy 3. osztályba. Mind a kettő nagyon-nagyon okos, de autisták, ADHD-sok. Zsiginek mindene valami disszel kezdődik. Gondoljatok bele, hogy mi lesz velük most itt. Sajnálom, eddig bírtam. Tényleg mi nem érünk semmit ennek a kormánynak. Pedig én is autista vagyok, ADHD-s. Amikor én születtem, még ezzel senki nem foglalkozott. Úgy voltak vele, hogy fura, meg okos. Lett 3 diplomám, lett 3 gyerekem. Örökölték, nem tehetnek róla. Egyszerűen nem tudom felfogni, hogy ez hogy történhet meg Európában, a 21. században, hogy ilyen látványos boszorkányüldözés folyik Iványi Gábor ellen. Holott egy nagyon fontos feladatot vállalt ő fel. A kormányzat számára értéktelen emberek és gyerekeknek a segítését. Nem tudom, tényleg nem tudom, mit lehetne tenni. Nagyon fel vagyok zaklatva. Én is, meg a gyerekek is. Fel nem foghatom komolyan, hogy ez, hogy hagyhatja bárki is. Hát mi van fontosabb a gyerekeknél? Mi van annál fontosabb, hogy ezek a gyerekek is integrálódjanak, hogy a társadalom hasznos tagjai legyenek, hogy tudjanak majd dolgozni, hogy boldogulni, hogy családot alapítani, hogy tudjanak élni. Jöhetnek itt nekem az adatokkal, hogy fogy a magyar, de a kormány mindent megtesz a gyerekekért,
hogy minél több gyerek szülessen Magyarországon. Van csok, meg csókolom is, minden van már. Csak éppen oktatás nincs, iskola nincs a gyerekeknek, nincs egészségügyi ellátás. És ezt a kevés gyógypedagógust, fejlesztőt, akit a Wesley is alkalmazott, egyik napról a másikra kiteszik úgy az utcára, hogy nem gondolnak abba bele, hogy mi lesz a gyerekeinkkel. Komolyan erre nincsen mentség. Nincs mentség arra, hogy nem foglalkoznak azzal, hogy mit tettek. Nincs erre mentség.